Ségből tudott lenyúzni mindenkiről. Zaklató, cipolózó, zsugorikapzsi vénbűnös volt. Kemény és éles, mint a kovakő. Titkolózó, zárkózott és magának élő, akárcsak az oszlóda. A benne lakozó hideg megfagyasztotta öreg vonásait. Pirosra csípte hegyes órát, összeaszalta arcát, és ez durván csikordult meg érdes hangjában is. Ez a hidegség elkísérte mindenhová. Kánikulában is égbe ütötte irodáját, és karácsonykor sem tette egy fokkal sem langyosabbá. Hideg vagy meleg idő nem igen hatott Scrooge-ra, meleg fel nem hevítette, tél meg nem borzongatta, fúvó szél nem volt csípősebb, hulló hó nem könyörtelenebb, sem cáporeső hajthatatlanabb, mint Scrooge. Egyszer az évnek éppen karácsony estéjén a vén Scrooge szorgoskodva ült az irodájában. Hideg zord, haragós idő volt. Scrooge irodájának ajtaja nyitva volt, hogy szemmel tartassa írnokát, aki éppen levelet másolt a túlsó, szomorú kis fülkében. Scrooge-nál is nagyon kis tűz égett, de az írnok tüze annyival kisebb volt, hogy mindössze egyetlen darab szénnek látszott. Nem rakhatta meg újra, mert Scrooge a maga szobájában tartotta a szemesládát, és valahányszor az írnok bement hozzá a lapáttal, gazdája arról kezdett beszélni, hogy kénytelenek lesznek megválni egymástól. Erre aztán az írnok nyaka köré csavart a sálját, és a gyertyaláncsánál próbált melegedni. Igyekezete hiába-való volt, nem lévén elég erős a képzelő tehetsége. Vidám karácsony vásárám, Isten értesse! Ugyan, marhaság. A karácsony marhaság, ezt maga sem gondolta komolyan. De igen, vidám karácsony. Ugyan mi okod volna rá? Elég szegény vagy. Na és magának mi oka a mogorvaságra? Elég gazdag. Ugyan, marhaság. Ne legyen olyan haragudás. De igenis, amikor ilyen bolond világban élek. Vidám karácsony. Karácsonykor az ember egyebet sem tesz, csak számlákat fizet ki pénz nélkül. Karácsonykor az ember rájön, hogy megint egy évvel öregebb lett, de egy órával sem gazdagabb. A magam feje szerint cselekedhetném minden idiótát, aki vidám karácsony szajkóz, tulajdon pudingjában főzetném meg, és magyarágra rátszúrt szívvel temethetném el. Sok hasznot lehetne belőle. Rengeteg olyan dolog van az életben, aminek nem vettem hasznát, köztük a karácsony is. Lehet, hogy nem lettem egy kicsivel sem gazdagabb a karácsonyok által. Lehet, hogy nem tett sem egy ezüstöt, sem egy aranyat a zsebemben. De mégis mindig úgy gondolok a karácsonyra, mint arra a napra, mikor szeretetet kapunk és szeretetet adhatunk. És azokkal lehetünk, akik igazán fontosak nekünk. És épp ezért minden évben azt mondom rá, hogy ez Isten áldja. Ha magának még egy hangját hallom, majd az állása elvesztésével ünnepelheti meg a karácsonyt. Nagyságot hatalmas szónok. Csodálom, hogy még nem választották meg képviselőnek. Ne legyen olyan haragos, jöjjön el, vacsorázzon nálunk holnap este. Menjen a pokolba! De miért? Minden évben eljövök ide, és meghívom magamhoz vacsorázni. Miért ne lehetnék barátok? Alá szolgálja. Hát akkor boldog karácsony. Alá És szolgálja. boldog új évet. Ki vagy? Kérdezd inkább, ki voltam. Ki voltál hát? Életemben üzlettársad voltam, Jacob Murray. Te nem hiszel bennem? Nem. Hát, a földhöz ragadt lélek! Nem hiszel bennem? Hiszek! Mindent kell, de miért járnak a szellemek a földön, és miért jönnek el éppen hozzá? Minden embertől megkívánják odafenn, hogy amit életében elhalasztott, azt halála után kell megtennie. Meg vagy láncolva. Mondd miért. Azt a láncot viselem, amit magam készítettem életemben. Én csináltam szemről szemre, méterről méterre. Neked talán idegen a mintája? 7 éve haltál meg, és azóta folyton úton vagy. Folyvás, se nyugalmam, se békességem. Folyamatosan gyöktör a lelki furdalás. És gyorsan jársz? A szél számja. Jó darab földet bejárhattál 7 esztendő alatt. Egész esztendőben ilyenkor szenvedek a legtöbbet. Miért is jártam embertársaim között, földre sütött szemmel, miért nem emeltem fel tekintetem ahhoz az áldott csillaghoz, amely a napkelti bölcseket elvezette egy szegény hajlékig? Vagy nem lett volna egy szegény otthon, ahová engem is elvezethetett volna a fénye? Hallgass rám, mindjárt letelik az idő. Ma ilyen 3 szellem fog meglátogatni, hogy utat mutasson neked. Te vagy az a szellem, akinek eljövetelét bejelentették nekem? Én? Ki vagy? Mi vagy? Elmúlt karácsonyok szellemek. Régen elmúlt karácsonyoké? Nem, a te elmúlt karácsonyaidé. Uram Isten, hiszen itt nevelkedtem. Itt töltöttem a gyerekkoromat. Különös, hogy oly sok eszményel megfelelkeztél róla.
Gyerünk tovább. Ezek csak a régen múlt dolgágyai. Nem tudnak róla. A régi iskolából még nem találott el mindenki. Ott van még egy magányos gyerek, akiről a barátai megfelelkeztek. Ismerem. Szeretném, de most már késő. Mit szeretnél? Semmit. A múlt éjszaka egy fiú karácsonyi énekbe fogott az ajtóm előtt. Szerettem volna, ha adhattam volna neki valamit. Ez minden. Most hadd lássunk másik karácsony. A húgom. Mindig törékeny teremtés volt, akit egy elvett és elfulladott volna. De csupa szív volt. Úgy van. Igazad van. Asszony korában halt meg, és ha jól tudom, gyermekei maradtak. Igen. Egyetlen egy gyermeke. Igaz? Az unokahúgod? Igen. Itt a szerelme. Nem nagy dolog. Az arany bálványa foglalt el a helyemet, s ha az felvidíthat és megigaztalhat téged az eljövendő időkben, úgy, ahogy én szerettem volna, akkor igazán is értható. Semmit sem ítél el jobban. Ilyen igazságosan bánik a világ az emberrel. Semmit sem ítél el jobban, mint hogyha valaki a gazdagságra törekszik. Túlságosan félsz a világban. Láttam, hogy egyenként kihaltak benned a nevesebb törekvések, és most már csak legtöbb szenvedélyet tartja velünk a lelket. A nyereség vágya. Nem így van? A mi egyenség nagyon régi. Akkor kötöttük, amikor szegények voltunk mind a ketten, és nem vártuk annak is veszünk, mint addig, míg majd eljön az ideje, hogy elérjük, amit szeretnék. De igenis megváltoztál. Tulajdon értelményes nem mondják nekem, hogy nem vagy az, aki voltál. Én most is az vagyok. Nem akarom elmondani, hányszor és mennyi fájdalommal gondolkoztam ezen. Elég az hozzá, hogy visszaadom a szabadságodat. Tegyen boldoggá az az élet, amit magad választottál. Szellem, kérlek, nem utasd nekem semmi egyebet. Úr egészségét. Az bizonyos, hogy csak karácsonyan kell látni nincs egy ilyen utáltól, és gaz, nem én szívem várnak az egészségére, hiszen tudod, hogy az drágám, ki tudhattál jobban, mint te. Drágám, karácsony van. Tehát iszom az egészségére, a te kedvedért és az ünnep kedvéért, de nem az ő kedvéért. Még karácsony, és boldog új évet kívánok neki. Éljen Scrooge! Mutatok neked még valamit. Mulatságos fém Gáltár annyi szent, semmi nem teszi boldoggá. Még az a gondolat sem, hogy néha nekünk okoz mulatságot. Bizonyosan tudom, hogy nagyon gazdag. Legalábbis nekem mindig azt mondta. Hát és aztán mit kezd a gazdagságával? Csak gyűl a pénz, és nem lesz tőle sem értékesebb, sem boldogabb. Hát én inkább nem szeretnék gazdag lenni. Nem tudom, én nem kedvelem a társaságát. Ó, én igen. Sajnálom. Minden évben elmegyek hozzá, és meghívom magamhoz vacsorázni. És ő minden évben inkább azt választja, hogy magát vele annyira sem utálja a karácsonyt, mint amennyire mondja. És látod rajta, hogy elindítottam egy úton. És hogyha legalább 50 fontot hagy erre a szegény nyugakára, akkor már elértem valamit. Játékok kezdenek. Kérlek, maradjunk még egy fél órát. Maradjunk! Gondoljam valamire. Élőlény? Igen. Állat. Homikre. Morma? Igen. Hangosan. Igen. Londonban él? Igen. Mit találtam, tudom mi a drágám. Na, micsoda? A nagybátyát túl. Hát persze, hogy az. Jó mulatságot szerzett nekünk a Bill-bátyát. Hálátlanok volnánk, ha nem innánk az egészséget. Úgyhogy azt mondom, éljen Scrooge! Éljen! Scrooge bácsi észrevétlenül úgy felvidult, úgy megkönnyebbült a szíve, hogyha a szellem időt enged neki, viszonzásképpen ő is felköszönti a társaságot, és köszönetet mond egy halhatatlan beszédben. De az egész jelenet eltűnt abban a pillanatban, mikor az unokaöccse az utolsó szót is kimondta, és Scrooge meg a szellem úton voltak ismét. Sokat láttak, messze jártak, sok otthont meglátogattak, de mindenütt szerencsésen végzőre találkoztak. A szellem megállt a betegek ágya mellett, és felhívultak azok is. Idegenbeli állók mellett, és azok otthon érezték magukat. Küszködő emberek mellett, és azokat szürelmesítette a növekedő remény. Szegények mellett, és azok gazdagokká váltak. A
szegény házakban, kórházakban, börtönökben, a nyomorrak minden menedékhelyén, ahol csak hiú emberek be nem zárták az ajtót és kívülre megesztették a szellemet, mindenhol hagy leállását. Az én életem igen rövid ezen a földön. Ma éjszaka véget ér. Ma éjszaka? Igen, éjfélkor letelik az idő. Szellemét látom? Olyan dolgok árnyait akarod nekem mutatni, amik megtörténhetnek a jövőben? Jövő karácsonyok szelleme. Jobban félek tőled, mint valamennyi kísértettől, akit valaha láttam. De mert tudom, hogy javamat akarod, és megélhetem még, hogy egyszer jobb emberré váljak. Képes vagyok veled tartani, mégpedig hálás szívvel. Nem akarsz esetleg szólni hozzám? Akkor vezess kérlek. Mindjárt vége az éjszakának. Akkor halt le. Tegnap éjjel. Mi baja volt? Tudja Isten. Nincs lát a pénzét? Nem tudom. Rám nem hagyta. Neked egyet tudom. Rám veszett a vége neki. Életéből mindenkit elriasztott magától, hogy holtában idegenek álljon a sírjának. Szellem. Látom, ennek a szerencsétlen embernek a sorsa az enyém is lehet. És most az én életem is ezen az úton jár. Mielőtt közelebb lépnék ahhoz a sírtőhöz, amelyet mutatsz, felelj egy kérdésemre. Olyan dolgok árnyait akarod nekem mutatni, amik megtörténhetnek a jövőben? Uram Isten, hiszen ez az én nevem. Az ember útja előre mutat egy bizonyos véget, ahová vezetnie kell, ha le nem térnek róla. De ha az ember más irányba halad, megváltozik a vég is. Mondd, hogy így van, az is, amit te mutatsz nekem. Hallgass rám, nem vagyok az az ember, aki voltam. Nem akarok azzá lenni, akivé a ti közbelépésetek nélkül lennem kellett volna. Jelents ki nekem, hogy megváltoztathatom a jövőt, hogyha más emberré válok. Meg fogom ünnepelni a karácsonyt a szívemben, és kipartolom egész esztendőben ünnepelni. Élni akarok a múltban, a jelenben és a jövőben. Versengjen bennem ennek a háromnak a szelleme. Nem akarok elzárkózni tanításai elől. Mondd, hogy letörölhetem ennek a sírnak is a feliratát. Majd az ünnep minden percben nevet ránk. Tud-e várni, szeret várni, mint a vég és nagy világ. Körbenézel, s látod arcot, amit imádod király. Reményt adhatsz, rámosolja, hogy a holnap más legyen. Jut még bárkinek, a tiszta fényből egy csepp világ, jó kettőn helyet. A mások nincs is, ezt add tovább. Találkozása nem volt a szellemekkel, de mindig azt mondták róla, hogy ha van élő ember, aki igazán tudja, hogyan kell megülni a karácsonyt, hát ő az. Kívánom, hogy igazi életkel mondhassák ezt rólunk is, valamennyiükről. Most pedig Isten áldjon meg mindjárt.